Hello! Ez itt a Borívók Podcast, amiből kiderül, hogy mi volt, mi van és mi lesz a Borívók Társasága házatája. Hamarosan indul a Borívók Podcast. Támogass minket, kövess minket, oszd meg minket, és ha még nem tetted, iratkozz fel YouTube csatornánkra már ma. A mai téma: miért hoztuk létre a Borívók Társaságát? Ez itt hivatalosan az első podcastünk, amiben elmondjuk, hogy valójában miért alapítottuk meg 5 évvel ezelőtt a Borívók Társaságát. El fogjuk mesélni, amit az előző podcastben csak érintettünk, hogy nagyon fontos lenne foglalkozni ezzel a kérdéssel, mert veszendőbe mennek az értékeink. A borkultúránk is bizonyos fokig, az azzal kapcsolatos szakrális kultúra is, meg a borvidéki természeti és épített kultúránk is szinte gazdátlan. Igazából szerintem azokra is fel kéne hívni a figyelmet, hogy vannak olyan értékek Magyarországon, amik amúgy világhírre lennének jogosultak, vagy legalábbis valamilyen szinten turisztikai értékek lehetnének, de sajnos nem csak, hogy a nemzetközi turizmus számára teljesen ismeretlenek, hanem a hazai turizmus sem fedezte fel őket. Ahhoz, hogy ezek az értékek megmaradjanak, ahhoz tehát kifejezetten a borturizmus szereplőinek, tehát itt most gondolunk a borpincékre, meg az ilyen borgasztronómiai szolgáltatókra, azoknak olyan szinten meg kéne, hogy érje, hogy nyitva legyenek. Mert jelen pillanatban belefutottunk abba az önmagát kizáró helyzetbe, ilyen rókafogta tyúka helyzetbe, hogy a vendégből kevés van, ezért a szolgáltató nem nyit ki. De mivel a szolgáltató nem nyit ki, ezért nem érdemes elmenni arra a területre, mert ugye nincsen szolgáltatás, tehát nincs vendég. És igazából ebbe az ilyen halálspirálba megy lefelé az ágazat. És ez az, amin változtatni kellene. És tulajdonképpen a mi programjaink azok azt a célt szolgálják, hogy erre adjanak valamilyen jobb-rosszabb megoldást, hogy kimozgassuk az egész szituációt ebből a lefele tartó halálspirálba. Hát erről szól tulajdonképpen a borturisztikai kezdeményezésünk is, hogy ott ezeken a épített és természetes kulturális helyszínei előtt elvigyék az embereket. Ezért beszéltünk az előző adásban is a borvidéki turizmusról, mert ha nem a bor a fő célpont, és nem a borgasztronómia, hiszen a szolgáltatók, ugye, mint említettük, nem, vagy csak keveset vannak nyitva, mondjuk szervezett programok esetén, és egyébként pedig nincsen rendszeres nyitvatartásuk, akkor is meg kell oldani azt, hogy a vendégeket oda vigyük a borvidékre. És nincs is annál jobb dolog, mint hogy a borvidéknek az egyéb értékeit kiemeljük, így megjelennek a turisták, ami ugye nyilván magával hozza azt, hogy akkor a szolgáltatóknak egyre inkább érdemes lesz kinyitni. És először a bátrabbak nyitnak ki, vélhetően ettől egyre több turista érkezik a térségbe, és folyamatosan tudnánk növelni azt a kapacitást, ami a tényleges borkultúrát és borgasztronómiát szolgálja az adott borvidéken. És itt térnek össze a dolgok, abban az értelemben, hogyha sikerül kivinni több turistát a borvidékekre, akkor ez erőteljesen támogatni fogja az ott működő borgasztronómiai helyszíneket és borospincéket. Így van, tehát a fő cél az, hogy akkor is tudjunk programokat adni, mégpedig minőségi programokat, amikor adott helyzetben a borvidéknek a borászatai, meg a borpincéi zárva tartanak. Tehát mondjuk tegyük fel hétköznapi napokon, vagy olyan napokon az évnek olyan időszakában, amikor a szüret miatt, vagy bármilyen egyéb dolog miatt a borpincéknek nincsen kapacitása nyitvatartásra, akkor is kell minőségi programokat adni. És itt jönnek be a képbe a történelmi, meg a kulturális értékek, hiszen, meg a természetesen természeti értékek, mert ezek
akkor is megtekinthetőek, amikor egyébként a szolgáltatók nincsenek nyitva, tehát hétköznapi napokon, vagy délelőtti órákban, hétvégén, mert jelen pillanatban tulajdonképpen a borturisztikai térségek csak akkor tudnak működni, hogyha oda kiraknak egy zenei fesztivált. Vagy egy zenei fesztivál jellegű fesztivál. Mondjuk nem kell feltétlenül zenei alapú, mert ha oda tesznek egy kolbászfesztivált, akkor azon is vannak, de azért ott se csak kolbász van, tehát azért mindenhol előkerülnek a zenei színpadok. Tehát két fontos probléma van ezzel a zenei fesztivál alapú turizmussal. Az egyik az, hogy nekünk a legfontosabb célunk, hogy egyedi pincelátogatók legyenek. Tehát nem úgy egyediek, hogy egy darab, hanem úgy egyediek, hogy nem egy tömeg kiszolgálás legyen, mert ott ugye pont az a rész veszik el, ami az értékét adná ennek az egésznek. Tehát ha ott áll egy 50 fős sor, és a végén már műanyag pohárba öntik a bort, mert már elfogyott minden, az szerintem nem borkultúra. Igen. Tehát az nem borkultúra. Tehát, hogyha nem lehet normálisan végigmenni az adott vezetésen, és nem lehet a borgasztronómiát a normális, őt megillető minőségben élvezni, annak semmi köze nincs az egész borgasztronómiához. Tehát az, hogy kvázi papírpohárba vagy mit tudom én, tehát fabódéból, most ha nem is papírpohárba, de vásárolt üvegpohárba, vegyesen öntve, öblítés nélkül, kiöntik a bort, azt se tudják, hogy mit isznak, odaállnak be, ahol rövidebb a sor, igen. Egy gyárban van minden, az szerintem kifejezetten rosszat tesz a magyar borkultúrának, és nem jót. Kifejezetten rosszat. Az ilyen, hogy mondjam neked, ugye ez az alacsonyabb szintű vásárlási kultúra, vagy ilyen kultúra, tehát az biztos sokaknak megfelelő, de azoknak tök mindegy, mit isznak. Hát nem teljesen, de igazából én azt gondolom, hogy ez inkább olyan behozó termék. Tehát mert szerintem az alapkoncepció ezzel a következő, de lehet, hogy nem így van, de szerintem. Tehát ha elmész a zenei fesztiválra, vagy a bor fesztivál egybekötött, tegyük fel a zenei fesztivál, és oda mész a zenére, és utána iszol valamit ezeknél a fabódéknál, és mondjuk tegyük föl, neked ízlik ez a dolog, akkor lehet, hogy van egy olyan új belépőnk, aki akkor ismerkedett meg a borvilággal. És ez így tök jó. Tehát nem ez ellen akarunk beszélni, hanem az a baj, hogy nincsen meg a továbblépés. Hogy rendben van. A beúzó árunak is azért kell jónak lenni, mert a klubben nem húz be. Hát igen, de tehát erre a célra valamilyen szinten ez a dolog megfelel. Csak most jelen pillanatban szerintem az a probléma, hogy nincsen továbblépés. Igen. Mert a szakmában számtalan ember hirdet különböző tételes borkóstolót, borvacsorát, és azért nincsen az a tolongás, hogy ott hetekre előre be kell búkolni ezekre a rendezvényekre, és ennek az oka, hogy nem sikerült megfelelő igényt támasztani. Isten igazából szerintem az a fő probléma, vagy hát így laikusként mondva, hogy jelen pillanatban a borkóstoló, meg a borvacsora azoknak az embereknek szól, akik már ismerik és élvezik a borvilágot. Van az, aki még nincs benne a borvilágába, és az erre nem szán ennyi energiát. Mert neki ez a program még nem vonzó. Mert nem vonzó, nem szán rá ennyi energiát, és elmegy a Nagyfuvaros utca sarkára, és ott megkapja, mit tudom én, hasonló tételeket, de a Gellért téren is megkapja, stb. Meg vagyunk mi, a borvilág tagjai, vagy borvilág aktorai, akik viszont rendelkezésre állnak kapcsolataink, tudjuk, hogy mit honnan, vagy magunknak is van, némelyeknek, vagy tudjuk azokat a kapcsolatrendszereket, ahonnan megkapjuk, tehát nekünk nincs szükség ilyen jellegű támogatásra vagy reklámra.
Hát így van, tehát az az ember, aki amúgy is szereplője ennek a világnak, ismeri ezt a dolgot, amúgy is összejár ezekkel az emberekkel, az nyilvánvaló módon nem fog elmenni egy borkóstolóra, mert egész egyszerűen a borászok között sem ugyanaz a viszony. Tehát aki termelőként, vagy bármilyen borvilági szereplőként létezik, az nem egy hirdetett borkóstolón fog kóstolni. Mert azt természetesen a pincészetek egymást is fogadják, mert ismereteik vannak egymásról, egyébként is különböző rendezvényeken találkoznak, ismerik egymást, tehát a borszakma szereplői nem fognak ilyen típusú borkóstolókra járni, ez nyilván a vendégek. Inkább úgy mondom, hogy nevezzük magunkat szintén minek, a borvilága aktorainak, összes mindenkire vonatkozik ez, aki aktor. Ilyen jellegű borkóstolóra kizárólag nagyon ritkán megyünk el. Úgy értettem, amit mondtam, hogyha különösen hívnak, vagy különösen valamilyen olyan rendezvénnyel van összekötve, ahol meg kell jelenni, vagy ahol illik megjelenni, vagy ahol meg akarunk jelenni, akkor megyünk el ilyen jellegű borkóstolókra. Igen. És ez ugye azért a résztvevőknek egy jó része. Tehát persze vannak olyan emberek, tehát azt senki nem vitatja, hogy vannak olyan emberek, akik most is borszeretők, borkedvelők, divatból is eljárnak borkóstolókra, természetesen vannak ilyenek, de ez egy meghatározott szegmens, és sajnos nem az átlagemberre jellemző ez a program. Az átlagember egyszer-kétszer esetleg már elment, de a nagy többség egyszer sem ment el ilyen programra, mert nem tudja, hogy ez neki egyébként egy kifejezetten testhez álló és jó program. Igen, mert azért lenne a te szavaiddal testhez álló és jó program, mert ugye az ember mindenből tanul, tehát aki még ilyen úgymond belépő szintű, bár nem szeretem ezt a szót, de az ugye akár egy ilyenből tényleg sok olyan információt meg is tudhat a borról, mert ha jól van megcsinálva egy ilyen borkóstoló, akkor ott mindig van egy hozzáértő ember, aki sok mindent elmagyaráz, és behúzza a bor világába azt, aki csak ilyen kezdő. Ez jobb szó a kezdő szerintem, mint a belépő. Hát, és ezt egészíteném ki azzal, hogy ahhoz, hogy ki tudjuk alakítani a bor szeretetet, először át kell adni a borismeretet. Tehát jelen pillanatban egy átlagos fogyasztónak olyan különösebb ismeretei nincsenek a borról. És itt nem csak arról van szó, hogy a borkészítési technológiákat, vagy a teroárokat, vagy a borvidékeket, vagy a fajtákat nem ismeri, hanem olyan alapvető hiányosságok vannak, hogy például fogalma nincs arról, hogy akár ugyanazon a dűlön, de más technológiával elkészített hasonló fajtaboroknak teljesen más íze van. És jelen pillanatban ez tény, hogy a választás az vagy az márkaismertség alapján van, tehát van egy-két olyan pincészet, akinek a neve az köztudatba forog, tehát és ezekből választ, mert ilyet már hallott, de viszont, hogyha olyan pincészetek vannak elétéve, akiket ő nem ismer, akkor kizárólag a címke és az ár alapján dönt. És egyáltalán nem hoz olyan döntést, ami a fajta, vagy a teroár, vagy bármilyen szakmai alapokon nyugodna. Műsorunk végére értünk. Köszönjük, hogy velünk voltatok, találkozunk legközelebb. Egészségetekre! Támogass minket, kövess minket, oszd meg minket, és ha még nem tetted, iratkozz fel YouTube csatornánkra már ma.